Na, hello. Vagy mi van? Szóval, na, hello. Üdvözlök mindenkit a csatornán. Ha bárki nézi egyáltalán ezt a videót, bejelenteném, hogy odaindult a csatorna, kérem szépen. Remélem ez egy ilyen kis rövid, hogy mifelé szeretném elvinni a csatornát, ami az mifelé, mint a GMST, viszont nem koppintani próbálok, szóval a helyjel. Nagyon sok embernek amúgy ismerős lehet ez, mert konkrétan ugyanazon a helyen vagyok, mint ők, a Ször nevezetű rész ilyen random kis videójukba. Én amúgy ezt nagyon tetszett nekem, és röviden tudom, én szeretnék, hogy így én megpróbálom ezt a geréz mód felé elvinni. Írjátok meg a kommentbe, hogyha tetszik, vagy bármi hasonló. Ilyen kis egy videóra gondoltam, ennyi az egész. Nagyon szépen köszönöm, hogyha írtok kommentet, meg amit akartok, nem diszlájkoljatok, lájkoljatok, iratkozzatok fel, amit akartok. Ha viszont feliratkoztok, akkor kérem szépen a csengőt is nyomjátok be. Én ennyit mondtam volna, további szép napot kívánok!